Anglia, a Brit-szigetek és az Egyesült Királyság legnagyobb és legnépesebb országrésze. Nevét egy germán népcsoportról, az angolokról kapta, akik az 5. század elején telepedtek le ezen a területen. Fővárosa London volt a brit birodalom központja, maga az ország pedig az ipari forradalom bölcsője. Szintén ide köthető az első parlamenti demokrácia megszületése és egyéb a jogrendszert, valamint a közigazgatást érintő újdonságok is. Az Angol Királyság 1707. május 1-ig különálló államot alkotott, ekkor azonban létrejött Nagy-Britannia. De mit érdemes még tudni erről az országról? Ebben a videóban 10 érdekes tényt gyűjtöttem össze Angliáról. Napjainkban az angol kétségtelenül világnyelvnek számít. Egyes felmérések szerint 446 millió anyanyelvi beszélője van napjainkban. A föld lakosságához képest az anyanyelvi beszélők száma százalékosan csökkent az utóbbi években, viszont a világ első számú másodikként használt nyelve az angol. Körülbelül 650 millióan beszélik jól első vagy második nyelvként, és nagyjából 2-3 milliárd közé teszik azok számát, akik néhány szót értenek a nyelvből. First item, adoption of our agenda. Az angol nyelv nagyon hosszú utat járt be, mielőtt meghódította volna a világot, és nem sokon múlott, hogy ezt a szerepet ma ne a francia töltse be. A középkor hajnalán germán törzsek települtek be a szigetre, akik lényegében mind ugyanazt az angol szásznak nevezett nyelvet beszélték. Az első jelentős változást a vikingek érkezése hozta, akik a 7. és a 10. század között fokozatosan letelepedtek, így Anglia jelentős része dán uralom alá került. Az akkori dán nyelv az angoltól szinte csak a szavak végződésében tért el. Ezért kezdték az angolok elhagyni a szavak végén lévő ragokat, mivel így a dánok is megértették, mit mondanak. 1066-ban hódító Vilmos inváziója után Anglia normann uralom alá került. A normannok Skandináviából származtak, de a mai Franciaország északi részén Normandiában hozták létre első államukat. Itteni letelepedésük után átvették a francia nyelvet, amit Angliában is megtartottak, így a nemesség nyelve körülbelül 300 éven keresztül a francia volt, ami mély nyomokat hagyott az angol nyelvben. A közemberek azonban továbbra is angolul beszéltek. A fordulópontot az 1348-as nagy pestis járvány kitörése okozta. A járvány az ország lakosságának mintegy egyharmadát elpusztította, főleg a városokban, ahol a vezető réteghez tartozó franciák is éltek. A magas halálozás miatt nem maradt elég francia, aki az állami hivatalokat betöltse, ezért kénytelenek voltak angolul beszélő embereket felvenni. 1362-ben az angol parlament elfogadta azt a törvényt, amely az angol tette meg a hivatalok és a bíróságok hivatalos nyelvévé, így a francia elkezdett szépen lassan kiszorulni. Az 1500-as évek közepére a francia nyelvet már egyáltalán nem használták Angliában, hatása azonban tartósan és nagy mértékben átalakította az eredeti angol nyelvet, melybe rengeteg latin eredetű szó épült be. Így alakult ki az a helyzet, hogy a mai angolban kevesebb az óangol, mint a latin eredetű szó. A modern angol az 1600-as évek közepe óta használt angol nyelv, amely természetesen azóta is folyamatosan változik. Bár az angol konyha nagyrészt a vörös húsok, a marha és a bárány köré épül, a hal is fontos és kedvelt alapanyag. A tőkehalból készült az angol konyha talán legismertebb és legnépszerűbb étele a fish and chips, melyet régebben újságpapírba csomagolva árultak, de ma gyakorlatilag street foodként, sőt az éttermek kínálatában is megtalálható. A fish and chips sörtésztába bundázott, olajban sült hal, melyet sült krumplival tálalnak. Amit sokan nem tudnak róla, hogy valójában nem is angol étel, hanem a szefárd zsidók vitték be a Szigetországba. Egy kicsit visszább kell utaznunk az időben, egészen a késő középkorig. Ebben az időben a mai Portugália területén a szefárd zsidók a népesség mindegy 20%-át alkották, és teljes békében éltek a többiekkel. Egészen addig tartott ez a helyzet, míg első Manuel portugál király feleségül nem vette aragóniai Izabellát. A mennyasszony azt kapta nászajándéknak, hogy minden zsidót, aki nem volt hajlandó kikeresztelkedni, elüldöztek Portugáliából. De még sok kikeresztelkedett zsidót sem hagytak békén, így sokan Angliába menekültek, ahol megismertették a helyi lakosságot a nemzeti konyhájukkal, melyben a hal kiemelt szerepet kapott. Az egyik ilyen étel volt a sült hal, amely általában tőkehalból készült, melyet lisztbe forgattak, majd bő olajban kisütöttek. Az étel nagyon hamar népszerűvé vált az angolok körében. Ekkor még magában ették, nem volt mellé sült krumpli. Ennek egyik oka az volt, hogy akkor még a krumpli messze nem volt olyan népszerű, sőt az emberekben még bizalmatlanságot is keltett, mert sokan azt hitték, hogy a növény mérgező, így nem szabad megenni.
A túrázásnak a 20. század eleje óta nagy hagyománya van a Szigetországban, így nem meglepő, hogy számos országos túraúttal büszkélkedhetnek. Ezek sorába fog illeszkedni az eddigi leghosszabb, 2 főrészből álló jelzett ösvényük, amely Anglia tengerpartja mentén halad tovább. A leghosszabb 1400 kilométeres partmenti túra útvonallal eddig Wales büszkélkedhetett, de most igazi kihívóra akadtak. Az angol sétány körülbelül 4500 kilométeres lesz, ha majd teljesen összeállnak a szakaszok. Az országos túraútvonalak eddig is lenyűgöző helyre kalauzolták el az utazókat. Az új partmenti túra, az England Coast Pass is ezek sorába illeszkedik nemzeti túraútvonalként. Az eredeti tervek szerint a teljes útvonalat 2020-ban akarták átadni összesen 67 új szakasszal és számos régivel. Ezek az új részek olyan helyekre juttatják el a természetjárót, melyeket eddig nem lehetett megközelíteni. A régiek az eddig is működő túraútvonalak részei, így ha kedvünk támad, akár el is hagyhatjuk a tengert és kalandozhatunk egy kicsit a szárazföld belsejében is. A koronavírus járvány és más tényezők miatt a teljes átadás némileg csúszik, és még mindig nem fejezték be. Mivel a túra teljes hossza várhatóan 4500 km lesz, nyilván nem egy húzamban kell megtenni az egész távot. A jobb áttekinthetőség kedvéért 5 tájegységre bontották, ezek a délnyugati, délkeleti, keleti, északkeleti és északnyugati szakaszok, melyek további kisebb egységekre tagozódnak. Az út alapvetően a kialakítók szándéka szerint közvetlenül a tenger mellett vezet, de olykor egy kicsit beljebb is kanyarodik. A tájékozódást jelentősen megkönnyíti, hogy a tengert kell követni, emellett a térképen rózsaszín vonallal, míg a terepen fa és fém útjelző táblákkal jelölik a helyes irányt. A jellegzetes, fehér bírói paróka ma már szinte csak a briteknél maradt meg, mint kötelező viselet. Na de hogyan maradt meg ez a középkori hagyomány? A paróka az egyenruha része, amely vizuálisan is elkülöníti a törvényt és azok képviselőit a törvénnyel szembekerülőktől. A parókák annyira hozzátartoznak a brit büntetőbíróságokhoz, hogy az az ügyvéd, aki elfelejti feltenni, azt a bíróság megsértésének tekintik. A legtöbb ilyen parókát kézzel készítik, 100%-ban lószőrből, bár ma már szintetikus változatok is léteznek. A lószőr parókák meglehetősen drágának számítanak, főleg ha kézzel készítik őket. Egy bírói paróka több mint 1 millió forintnak megfelelő fontba kerülhet, míg egy rövidebb, ügyvédek által viseltért is körülbelül 200 000 forintot kell lecsengetni. A 17. században csak az elit viselhetett lószőrből készült púderezett parókát. De miért is kerültek egyáltalán divatba a púderes parókák? Ezek a 16. század végén kezdtek el terjedni, amikor Európában egyre többen kapták el a szifiliszt. Mivel az antibiotikumok feltalálására még várni kellett pár száz évet, a szifiliszt jellegzetes tüneteit elég nehezen tudták kezelni. A kiütések, a demencia, a vakság, a nyílt sebek és a jelentős hajvesztesség eléggé megkeserítették a betegek életét. Ez utóbbi különösen a magas társadalmi körökben jelentett problémát, hiszen az ékes hajkorona már akkoriban is fontos volt, a vagyonos körökben különösen. Akinek elkezdett hullani a haja, arról a legtöbbször azt hitték, hogy szifilisszel fertőződött meg. A tömeges elterjedése 14. Lajosnak köszönhető. A napkirály ezzel olyan divatot indított el, melyet az európai felső és középosztály széles körben követett, beleértve az unokatestvérét, II. Károlyt, Anglia királyát is. Az 1680-as évek elején a bírósági portrékon még paróka nélküli megjelenés volt a jellemző. 1685-re azonban a teljes, válig érő parókák már a megfelelő udvari öltözet részévé váltak. Idővel a parókák kimentek a társadalom egészének divatjából, a 19. század elejére már csak a püspökök, a kocsisok és a jogi szakmában dolgozók viselték. Később már csak a jogászok. 2007-ben az új öltözködési szabályok eltörölték az ügyvédi parókákat, de nem minden esetben. Többé már nem kellett viselni őket a családi vagy polgári bírósági tárgyalásokon, illetve az Egyesült Királyság legfelsőbb bírósága előtt való megjelenéskor sem. A büntető perekben azonban továbbra is kötelező viselet maradt. 1982-ben a hunta már 6 éve irányította az országot. Annak ellenére, hogy szinte minden ellenállást és ellenzéki megmozdulást könyörtelenül elfojtottak, egyes becslések szerint több mint 30 000 emberrel végeztek, egyre nőtt a lakosság elégedetlensége, és egyre gyakoribbak voltak a nagy létszámú tüntetések. Karamba! Ezek szerint a felkelők meg fogják rohamozni a fővárost! Menekülnöm kell!
Ez tovább súlyosbította, hogy Argentína 1981-től kezdve komoly gazdasági válságba került. Leopoldo Galtieri tábornok, a hunta vezetője, jó diktátorhoz hasonlóan nem vállalta a felelősséget a kialakult helyzetért, helyette inkább a nemzeti érzelmek felkorbácsolásával kívánta levezetni a feszültséget. Erre egy gyorsan megvívott, győztes háború ideálisnak is bizonyult. Az ország partjaitól alig 500 kilométerre fekvő Falkland-szigetekre Argentína már 1833 óta jogot formált, a nemzetközi jog szerint azonban brit tengeren túli területnek számított, lakosai pedig brit állampolgárok voltak. 1982. április 2-án kezdődött meg az argentin invázió a Falkland-szigetek ellen. Néhány óra alatt le is gyűrték a brit tengerész gyalogosokból álló apró helyőrséget. Nagy-Britannia élén azonban ekkor Margaret Thatcher állt, aki szakított elődei gyenge politizálásával, és az azonnali katonai visszavágást választotta. Április 5-én el is indult a 20 000 főből álló brit haditengerészeti egység Dél-Amerika partjai felé. A technológiai fölényben lévő britek könnyedén legyőzték az argentinokat, akik június 14-én letették a fegyvert. A 74 napos háborúban 255 brit és 745 argentin katona vesztette életét. Az egyre erősödő ellenzék hatására a hunta megbukott, és 1983-ban demokratikus választásokat tartottak az országban. Nagy-Britanniában a Thatcher kormány népszerűsége csúcsokat döntött, és a konzervatívok könnyen megnyerték az 1983-as választást, és egészen 1997-ig kormányon is maradtak. Maga Thatcher 1990-ig volt miniszterelnök. Persze ez nem csak a falklandi háború következménye volt, de az összecsapás a lehető legjobbkor jött, hogy kisegítse a népszerűsége mélypontján lévő kormányt. Az argentin hunta végül is elérte a célját, és megerősített egy kormányt a hatalmában. A dolog szépséghibája, hogy nem a sajátjukat. Ezt elkurták. Brockworth egy festői szépségű kisváros Anglia déli részén, ahol szinte soha semmi érdekes nem történik. Évente egyszer, június elején azonban a lakói összegyűlnek, hogy megrendezzék az éves sajtgurító versenyt. A szabályok rendkívül egyszerűek. A versenyzők és a nézők kimennek a helyi Cooper Domhoz, melynek tetejéről legurítanak egy körülbelül 3-4 kg súlyú Gloucester sajtot, a győzelem és a dicsőség pedig azé lesz, aki leghamarabb ér célba és szerzi meg a sajtot. A sajtgurítás első írásos emléke egy 1826-ban írt levélben található, amikor megalapították a várost, azonban már ebben is úgy szerepelt, hogy egy meglehetősen régi hagyományról van szó. Hogy mikor rendezték az elsőt, azt senki sem tudja, bár egyesek szerint körülbelül 600 évvel ezelőtt. Ettől már csak az eredete vet fel több kérdést. Sokan úgy vélik, hogy a legeltetési jogok követeléséhez van köze a sajtgurításnak. Egy másik magyarázat szerint a pogány időkre nyúlik vissza a hagyomány. Akik ezt a verziót támogatják, azok szerint kezdetben égő bozótnyalábokat görgettek le a dombról, az emberek ezzel akarták serkenteni a termények növekedését, és várták a későbbi bőséges aratást. Mások szerint inkább termékenységi rituálé lehetett. A nap folyamán több futamot is rendeznek külön versenyszámmal férfiak és nők számára. A sajtgurításra csak a legvakmerőbb versenyzők jelentkeznek. Nem elég, hogy a domboldal meglehetősen meredek, a felszín is eléggé egyenetlen. Éppen ezért gyakoriak a sérülések, és az sem ritka, hogy a győztes a kórházi ágyon magához térve tudja meg, hogy idén övé lett a dicsőség. A verseny ma már nemzetközivé nőtte ki magát, és a világ minden tájáról érkeznek résztvevők a sajtgurításra. A biztonsági aggályok miatt 2009-ben törölték a versenyt, de 2010-ben egy újságírókból és helyi lakosokból álló csoport ragaszkodva a hagyományokhoz megtartották az éves sajtgurítást a Cooper Domban. 2011-ben ismét törölték az eseményt, mivel azonban a helyi identitás részévé vált az ünnep, ebben az évben is folytatódott a sajtgurítás nemes hagyománya mintegy 500 ember részvételével. A 2013-as versenyen biztonsági okokból egy habmásolat helyettesítette a sajtot. Ez azonban nem maradt meg sokáig, mivel ez nem volt elég nehéz a gurításhoz. 2020-ban és 2021-ben a Covid világjárvány miatt törölték a sajtgurítást, amit a helyiek is tudomásul vettek, 2022 óta azonban ismét zavartalanul megrendezik.
Az emberek többsége lassan kezdi elfogadni, hogy a mesterséges intelligencia a mindennapi élet részévé válik, hiszen mint minden technológiát ezt is azért találták fel, hogy könnyebbé tegye az ember életét. Persze szép számmal akadnak olyanok is, akik óckodnak tőle, sőt egyenesen veszélyt látnak benne. Az ismeretlentől való félelem nagyon is emberi tulajdonság, és ha csak az új technológia megjelenését vesszük alapul, számos megnyilvánulása volt ennek a rettegésnek. Talán a legismertebb példa a laddita mozgalom, melynek tagjai géprombolók néven vonultak be a történelembe. Az elnevezés legvalószínűbb eredete az lehetett, hogy 1779-ben a brit ipari forradalom idején egy bizonyos Ned Ladd vezette textilipari dolgozók összetörtek néhány szövőgépet. Ezt azért tették, mert az eddig őket foglalkoztató textilipar egyre több gőzhajtású gépet kezdett használni, ami sokkal hatékonyabb volt és veszélyeztette a munkások megélhetését. A történet hamar népszerűvé vált, és innentől kezdve minden géprombolást Laddnak és követőinek, vagyis a ladditáknak tulajdonítottak. Valójában az is kérdéses, hogy Ladd létezett egyáltalán, vagy csak később mítikus magasságokba emelkedett kitalált alak volt-e. Minden esetre a ladditák küzdelme szimbólumá vált a későbbi generációk számára, és a fejlődést elítélők megszemélyesítői lettek. A közvélekedéssel szemben nem a gépesítéssel volt bajuk, hiszen kezdetben csak egy-egy tulajdonosnak volt néhány gépe. Ráadásul nem kizárólag az új szövő- és fonógépeket célozták meg, hanem a már régóta használatban lévő, a gyártáshoz szükséges berendezéseket is. Pont ezért csak olyan tulajdonosok gépeit verték szét, akik rossz körülmények között alacsony bérért dolgoztattak. A célnélküliséget sem lehet egyértelműen ráhúzni a mozgalomra, hiszen a géprombolásokkal akarták felhívni a figyelmet az egyre rosszabb munkakörülményekre. Az első ladditák az akkor politikai értelemben még nem is létező munkásosztály előrelátó cselekvését testesítették meg a tőkésekkel szemben. Az eredeti mozgalom negyed évszázadot sem ért meg a kormány és a géptulajdonosok hathatós együttműködésének köszönhetően. Az utolsó lázadásra 1817-ben került sor, de annak is inkább a napóleoni háborút követő szegénység és éhínség volt az oka. Régen a vidéki Magyarország lakói körében nem volt ritka, hogy téltemetési ünnepet tartottak. Ilyenkor összegyűltek és elégették a hideg évszakot jelképező kiszebábot, amely a tél elűzését és a tavasz eljövetelét szimbolizálta. Ezt az ünnepet ma már vidéken is csak elvétve ismerik és tartják meg, azonban még nem halt ki teljesen. Hasonló ünnep Angliában is létezik, igaz, ott Guy Fawkes napnak hívják, november elején tartják, és semmi köze a télhez. Lényegében az egyetlen közös pont a bábúégetés. Ez általában egy hosszú hajú, szakállas, fekete ruhát és kalapot viselő Guy Fawkes megszemélyesítő bábú. De ki volt ez a Guy Fawkes, és mivel érdemelte ki, hogy a képmása a lángok martalékává váljon? Ehhez vissza kell utaznunk az időben pár száz évet. Amikor 8. Henrik megalapította az anglikán egyházat, a vallási megosztottság és a gyűlölködés magvait is elvetette. A katolikusokat fokozatosan kiszorították mindenhonnan, birtokaikat elkobozták, és vallásukat sem gyakorolhatták szabadon. Ezt érthető módon nehezen emésztették meg, ezért több felkelés is kirobbant. 1601-ben egy Robert Catesby nevű katolikus nemes többekkel együtt részt vett az első Erzsébet elleni lázadásban, amért komoly pénzbírsággal sújtották. Birtokait el kellett adnia, derékba tört a karrierje, és a családját is folyamatosan zaklatták. Ez a megrázkódtatás arra ösztönözte, hogy összeesküvést szervezzen első Jakab király ellen. A terv viszonylag egyszerű volt. A parlamenti nyitónapon felrobbantják a Lordok házát, megsemmisítve a teljes felső vezetést. Erre 1605. november 5-én került volna sor. A tervet azonban leleplezték, az összeesküvőket elfogták, halálra ítélték és kivégezték. Bár csak egyike volt az összeesküvőknek, a mai napig sokan tévesen Guy Fawkes tartják a lázadás valódi vezetőjének. Még az összeesküvés leleplezésének napján, november 5-én London lakosait arra biztatták, hogy gyújtsanak örömtüzeket annak örömére, hogy a király megmenekült a merénylettől. Egy későbbi törvény minden év november 5-ére hálaadást írt elő, hogy megünnepeljék megváltásunk örömteli napját. Ez a törvény egészen 1859-ig maradt hatályban. Az örömtüzek mellett az 1650-es évektől kezdve egyre több helyen tartottak tűzijátékokat, és 1673 után elterjedt, hogy ezen az éjszakán elégettek egy jellemzően Fawkes vagy a pápát ábrázoló bábut. A hagyomány szerint a bábut gyerekek készítik régi ruhákból és újságpapírokból. Az, hogy az angolok minden délután 5-kor teját isznak szép díszített csészéből, legalább akkora sztereotípia, mint hogy egy átlag magyar semmit sem szeret jobban, mint gyűlölni a telek szomszédját, főleg ha annak egy kicsit jobban megy a sora. Kurva anyádat, te hülye személy!
Szopogassad, faszkalap! Azonban minden sztereotípiának van valóság alapja, és az angolok tényleg szeretik a teját. De vajon honnan ered ez a szokás, és miért pont ők kaptak rá ennyire erre a forró italra? Ezt valójában a portugáloknak köszönhetik. Bragança Katalin portugál hercegnő 1662-ben lett második Károly angol király felesége. Katalin tealeveleket is vitt magával, melyek a hozománya részét képezték a nagy mennyiségű pénz, fűszerek, illetve tanger és Bombay igencsak jövedelmező kikötői mellett. A ládákon a Transporte de Ervas Aromaticas, vagyis aromás gyógynövények szállítása felirat szerepelt, és később ebből a mozaik szóból lett a tea. Ez egy érdekes történet, ám nagy valószínűséggel nem igaz, hiszen a tea szó egy kínai jel átírásából származik. Amikor Katalin Angliába érkezett, a teát még csak gyógyszerként használták, mert abban hittek, hogy az erősíti a szervezetet és tisztítja a lépet. Mivel azonban a fiatal királyné napi rutinjához hozzátartozott a teaszűrcsölés, erről a szokásáról Angliában sem kívánt lemondani, terjesztve ezzel a tea hétköznapiságát a gyógyszerként való felhasználással szemben. Bár a tea megtalálható volt Angliában Katalin érkezése előtt is, nem volt túl népszerű. Ebben az időben nagyon drága volt, és a többség a kávét preferálta. Olyan drága volt, hogy egy átlagos angol földművesnek körülbelül 1 évig kellett volna dolgoznia, hogy megvásárolhasson fél kilónyi tealevelet. Így már nem meglepő, hogy csak a leggazdagabbak engedhették meg maguknak. Ha megkérdeznélek, hogy melyik ország ugrik be neked először, amikor meghallod a futball-huligán kifejezést, nagy valószínűséggel Nagy-Britannia lenne a válaszod. A brit szurkolói kultúrát sokan még ma is a huliganizmussal azonosítják, pedig az angol stadionokban ma már nagyon ritkának számítanak a rendbontások. Ahogy a labdarúgás a 19. század végén egyre népszerűbb lett Angliában, úgy jártak ki egyre többen a mérkőzésekre is. A magas nézőszámok mellett az első szurkolói rendbontások sem maradtak el, ezekről már az 1880-as évekből származnak feljegyzések. A második világháborút követően a magas nézőszám fokozatosan csökkenni kezdett. A stadionok látogatottságának visszaesése nagyban összefügg a társadalmi változásokkal, a szurkolók többségét kitevő fiataloknak, illetve a munkásosztály tagjainak már sokkal több szórakozási lehetőségük adódott. Mindez persze nem azt jelenti, hogy a lelátók teljesen kiürültek volna, de az átlag nézőszám tartósan 30 000 alá csökkent, miközben korábban bőven 40 000 felett volt. Ez persze szorosan összefügg a szurkolói kultúra átalakulásával és a futballhuliganizmus megjelenésével, mert az tagadhatatlan, hogy a jelenség nagyon komoly problémát jelentett Anglia, illetve Európa futballpályáin. A drukkerek egy csoportja, jellemzően azonos társadalmi osztályból származó fiatalok igyekeztek a stadion egy meghatározott pontján gyülekezni, általában az egyik kapu mögötti állóhelyi részen, amit a saját területüknek tekintettek, és megpróbálták megvédeni az ellenfél szurkolóitól, akik egyre nagyobb számban utaztak el idegenbeli mérkőzésekre. Az így kialakult szubkultúrának megvolt a sajátos öltözködési stílusa és viselkedési formája, utóbbiban az erőszak nagyon fontos szerepet játszott. Az 1970-es évekre a nagyobb csapatok fanatikus szurkolóiból szervezett huligáncsoportok alakultak ki. Ezek a csoportok igyekeztek összecsapni riválisaikkal, amire az esetek többségében persze csak a stadionon kívül volt lehetőségük. Emiatt az átlagos szurkolók szemében a mérkőzések látogatása sokkal veszélyesebbnek tűnt, amire persze a média is rátett egy lapáttal. Az angol szurkolók gyorsan hírhedtek lettek Európában, és a folyamat végkifejlete a helyszeres stadionban történt tragédia lett, amikor is az 1985-ös megdöntő rendezési hibák miatt a Juventus szurkolók egy csoportja a Liverpooliak mellé került, és a tribün egyik leomló fala maga alá temette az olasz drukkereket, akik közül 39-en életüket vesztették. Az angol klubokat 5 évre kizárták az európai kupasorozatokból, de a brit kormány csak az 1989-es Hillsborough-i tragédia után tett komoly lépéseket az ügyben. A dolog iróniája, hogy ehhez a huligánoknak semmi közük nem volt. A stadionok többségében megszüntették az állóhelyeket, lebontották a kerítéseket, és szigorú törvényi szabályozást hoztak a rendbontók ellen. Ezeknek köszönhetően a huliganizmus és az erőszak szépen lassan kiszorult a focipályákról, miközben a mérkőzésekre kilátogató szurkolók társadalmi összetétele is megváltozott. A jegyárak emelkedése, a stadionokban lévő egyéb szolgáltatások minőségének javulása, vagyis a sportág elüzleti esedése azt eredményezte, hogy manapság a meccsekre inkább a jómódú középosztály tagjai járnak.